Most. Vágás. Csapás. Mondjad. Csapó. Itt vagyunk. Gizinek mondjad. Szia Gizus! Na. Az Atlanti óceán partján. Nagyon szeles idő van, de 30 fok Celsiusban. Lehet napozni, mert néha kibújik, és akkor az nagyon finom. Rengetegen vannak. Fürdenek is, ami most nem látszik, mert szerintem arrébb fürdenek. Vagy már kijöttek a vízből. Aztán a Zolika meghívott fagyira, és boldogan jöttem. Múlt héten itt ettem pisztácia fagyit, ami otthon is ritkában. Az a kedvencem, és semmi vanília, meg csokoládé, meg ilyenek. Pisztácia. 2 gombócot adott a fürge a kis töltsérbe. Szia Gizus! 600 forint volt a 2 gombóc fagyos. Olcsó van. Aztán itt maradunk, ameddig akarunk. Aztán hazamegyünk. Steaket sütünk. Steaket sütünk. Már Zoli. A barbecue, az lesz a vacsora. Mennyi gyerek van? Nos? A második leveledet, amit ide írtál a Zolihoz, azt ma elküldtem a Csillának. Amit a Csillának írtál, azt ő elküldte ide. És felváltva olvassuk a leveledet, mert kiírt az 1 perces novellákat. Nemeskürti, nem Nemeskürti. Hogy hívják? Nem tudod? Hát, Rejtő Jenő. nem. Azok az 1 perces novellák, azok eltűnhetnek. A leveleit mellett. Be a leveleidhez. Én is nagyon, nekem is nagyon tetszenek a leveleit, nagyon jó. Na. Még írhattál egyet. Gyorsan, mert már mindjárt mész. Igen. És otthon majd odaadom a bélyek pénzt, mert látom, hogy 500 forintért lehet ezt elküldeni. És borzasztóan büszke vagyok rá, hogy ilyen barátnőm van lehet. Ó, nagyon rendes. Na jó, látom akadozó, szóval fejezzük be. Hát ez a Gizusnak szól, nem? Ja. Na, nem kap semmit, mert nincs pénzem. Nem nagyon helyes a dolog, de ez van, drágám. Lóvé, nyama. Nyetu. Na, akkor most egyelőre elbúcsúzunk. Szia!